Sziasztok, én Szakanyi Milán vagyok, az imént pedig az Arturia Astro Lab hangszíneiből összerakott kis bevezetőmet hallottátok. Egy egészen különleges megjelenésű hangszerről van szó, úgyhogy ha kíváncsiak vagytok, hogy mi is ez pontosan és hogyan működik, tartsatok velem! Aki használ VST-iket, az biztosan találkozott már az Arturia Analog Lab Pro nevű szoftverrel. Ha nagyon leegyszerűsítve akarok fogalmazni, akkor az Astro Lab tulajdonképpen ennek a hardveres változata, egy elképesztően modern és megnyerő köntösben, masszív fémházzal, oldalt fa betétekkel és meg annyi színpadon és stúdióban használható funkcióval. Ha ezt a hangszert választjuk, többé nem kell laptopot, hangkártyát cipelnünk a színpadra, hiszen a szoftverben kitekert hangszínünket egy kattintással szinkronizálhatjuk az eszközzel. Az Astro Lab egy ilyen gyönyörű dobozban érkezik, amelyben megtaláljuk magát a hangszert, a tápot, egy USB kábelt, és ezt a kis borítékot benne a regisztrációs kártyával, gyors talpalóval és egy részletesebb használati útmutatóval, ami szintén elképesztően ízlésesen lett megalkotva, még akkor is, ha szinte felesleges, mert a hangszer annyira logikus felépítésű és vizuális visszajelzésekben bővelkedő. Portok tekintetében sem lehet okunk panaszra, a lokkolható tápkábel mellett rögtön egy USB-C csatlakozót találunk számítógéphez történő csatlakozáshoz, mellette egy USB-A, külső tárhelyhez vagy MIDI funkciókhoz, ezek után következik egy fejhallgató kimenet, majd a left-right kimenet, két XLR jack kombó bemenet mindenféle jelszinthez, akár hangszerhez vagy mikrofonhoz, majd 4 darab pedálbemenetet és a jó öreg MIDI csatlakozókat találjuk. A kezelőfelület átlátható és nem túl zsúfolt, a középen található kerek kijelző forgatásával és megnyomásával navigálhatunk a rengetegféle virtuális hangszerből előállítható több mint 1600 hangszín között, és a különböző beállításokat is itt végezhetjük el, de ha valaki jobban szereti a telefonos vezérlést, Wi-Fi-n keresztül könnyedén navigálhat a menüpontok között az Astro Lab Connect app segítségével. Lehetőségünk van splittelni vagy layerezni a hangszíneket, az aktuális presetünk legfontosabb beállításait pedig ezzel a 4 potméterrel állíthatjuk be, valamint egy külön effekt szekciónk is van. A kategória gombok könnyed hozzáférést nyújtanak a különböző hangszercsoportokhoz, de playlist mód esetén a kedvenc hangszíneinket is beprogramozhatjuk rájuk a könnyed elérés érdekében. A kijelző mellett balra található ARP és chord gombokkal beprogramozott arpeggiókat és akkordokat érhetünk el, valamint egy MIDI looper is található a készülékben metronommal együtt. A futurisztikus megjelenést fokozza a billentyűk felett található LED sorozat, valamint a modulációs kerék állását lekövető fénycsík. A kijelző kontrasztos, jól látható és elképesztően látványos grafikus megoldásokkal operál, rendkívül kifejező vizuális visszajelzést kapunk az épp aktuális hangszínünkről, hallgassunk meg párat közülük.
A hangszert könnyed billentés jellemzi, de játék közben mégis minőségérzetet kelt, nem lötyögős, hanem nagyon stabil, jól dinamikázható klaviatúráról van szó. A fekete billentyűk textúrája kicsit eltér a fehérektől, ez is egy jól érzékelhető, kifejezetten szerethető tulajdonság. Ha kevésnek bizonyulna a 61 billentyű, az oktávváltó gombok segítségével könnyedén kiterjeszthetjük a játékteret, ráadásul a visszajelző ledek miatt mindig tudni fogjuk, hogy éppen hol járunk. A hangszer egyébként tele van ilyen apró és ötletes megoldásokkal, és pont emiatt nagyon könnyen használható, kifejezetten felhasználóbarát eszköz. A vocoder mindig előkelő helyen szerepelt az Analog Lab Pro nevű szoftverben, és a mikrofonbemeneteknek köszönhetően az Astro Labben is használhatjuk. This is the brother of the astronaut, Ha valakinek esetleg nem lenne elég az a kb. 1600 hangszín, amivel az eszköz rendelkezik, az megvásárolhatja például a V Collection X-t, amely még több ezer beállítást tartalmaz, és részletesebb beállítási lehetőségeket kínál a különböző szintikhez, orgonákhoz vagy egyéb hangszerekhez. Ráadásul a gyártó a jövőre nézve olyan frissítéseket ígér, amik napra készen fogják tartani ezt a csodás hangszert még jó pár évig. Ezzel együtt szerintem az Astro Lab már tényleg egy megállíthatatlan hangszer, amely egy ilyen szerteágazó szoftver hangjait tartalmazza, ráadásul egy nagyon szép és kompakt kivitelben. Szerintem nem igazán van olyan színpad vagy stúdió, ahol ez ne néz neki jól, pláne akkor, hogyha még a falábakat is megvásárolja hozzá az ember. És ha már a stúdió szóba jött, egy nagyon hasznos felhasználási módot még a végén megemlítenék, ami nem más, mint a felvételkészítés latency nélkül. Mivel a hangszer és a szoftver preset szinkronban vannak, így bármilyen buffer size-al rögzítünk épp MIDI-ben, a hangszer saját kimenetéből érkező hang mindig késésmentes lesz, ez nagyon megkönnyítheti a dolgunkat. Sokat lehetne még beszélni erről a tényleg csodás hangszerről, de én inkább arra bíztatlak titeket, hogy menjetek be a Hitspace-be és próbáljátok ki, hallgassátok, érintsétek, tekergessétek. Mielőtt lezárnám a videót, egy pár olyan dologra is felhívnám a figyelmet a hangszerrel kapcsolatban, ami nekem személy szerint annyira nem tetszik, ezek apróságok, de szerintem mindenképpen érdemes róluk beszélni. Az egyik a gombok érzete és hangja, nekem ezek egy kicsit túlságosan kattogósak és kemények, kicsit erőszakosak az amúgy nagyon kellemes érzetű fő navigálókerékhez képest. A másik, amit észrevettem, hogy a hangszínek betöltési ideje nem mindig konzisztens, van, amikor szinte azonnal várakozás nélkül betölt, viszont egy komplikáltabb, esetleg layerezett preset betöltési ideje néha hosszabb, de itt ne ilyen iszonyú hosszú időre gondoljatok, hanem hogy így megnyomod és betölt. Szóval egyáltalán nem vészes ez, plusz azt vettem észre, hogy ha playlistbe rendezed a beállításokat, akkor még gyorsabb a betöltési idejük, szóval nem gondolom, hogy ez problémát fog okozni. A harmadik pedig, hogy az Astro Lab a kompaktsága ellenére egy kicsit nehéz, de ezt nyilván könnyen megbocsátjuk, hiszen nagyon jó az összeszerelési minőség, és rendkívül masszív anyagokat tartalmaz, és én azt mondom, hogy inkább legyen nehéz egy hangszer és legyen jó, mint hogy könnyű legyen és ergya. Nagyon szépen köszönöm, hogy megnéztétek az Arturia hangszeréről készült videómat. Most minden eddiginél jobban kíváncsi vagyok a véleményetekre, úgyhogy ha már eddig eljutottatok, létszi írjatok a komment szekcióba egy pár gondolatot arról, hogy tetszett nektek ez a hangszer, mi az, ami nagyon tetszik, mi az, ami kevésbé, és hogyha egy lájkot és egy feliratkozást nyomtok, annak továbbra is nagyon örülök, és akkor találkozunk egy következő videóban, vagy egy koncerten. Sziasztok!